Most már vérbeli kommunista vagyok. Na, megkóstoljuk a pekingi pacalt? Nagyon finom. Sziasztok! Itt vagyunk Pekingben, Kína fővárosában, ahol több mint 20 millió ember él, és évszázadok óta jelentős nagyváros itt Kínában. Itt vagyunk a Chaoyang Districtben, itt van a hotelünk is, irodaházak vannak körülöttünk, ez jellemzi ezt a városrészt, ami elsőre pedig feltűnt, hogy hatalmas nagy köd van a város felett, mert nagyon rossz itt a levegőnek a minősége. A telefon is bejelzett, hogy annyira rossz, és ez főleg azokban az időszakokban, amikor nincs szél, nem tud kitisztulni, hiszen a várost magát hegyek veszik körül, illetve nagyon be van épülve, gyárak vannak itt még, meg különböző üzemek, úgyhogy ez sem segít abban, hogy kitisztuljon. Nagyon sok az olyan ember, aki fölveszi a maszkot. A hotelszobánkban is van légtisztító, hogy egy picit megkönnyítse a mindennapokat, amíg majd itt leszünk ebben a városban. Meglátjuk, hogy reagál a mi szervezetünk erre. Remélem, hogy nem lesz nagyon száraz a torkunk. Még így, hogy vesszük a levegőt, így is lehet érezni, hogy nem az igazi. Ez így elsőre nem egy jó benyomás számomra. A telefon is azt írja, hogy egészségtelen. Hát de nem kell a telefonnak írnia, látom. Ezt nem éreztük amúgy Shanghaiba, szóval hogyha már ugye két várost össze tudjuk hasonlítani, akkor egy pont Shanghai javára ilyen szempontból. És amíg sétálunk az első célállomásunkhoz, ami körülbelül 1 órányira van, gyalog, addig mesélek egy picit a városról, hogy miért jelentős. Évszázadokon keresztül több dinasztia is uralkodott itt, és ők a tiltott város falain belül voltak, onnan irányították Kínát. Több mint 800 éve tölti be a főváros szerepét, és hát gyakorlatilag ennek a kínai hatalomnak a szimbóluma is lett. Sokan talán úgy képzelik el Pekinget is, mint mondjuk Shanghait, hogy futurisztikus, meg neonfények, de hát látjátok, hogy inkább az jellemzi azt a régi atmoszférát adja vissza, a birodalmat, ezt a komoly város hangulatát, hogy hatalmas nagy sugárutak vannak, hatalmas nagy terek, és ezt majd igazán ott fogjuk látni, amikor oda megyünk majd a tiltott városhoz, a holnapi napon, de itt igazából ezeket a dolgokat érdemes megemlíteni. Tele van ősi templomokkal, beszélünk majd a hutongokról, és további történelmi tényeket fogunk majd még veletek megosztani. Az őrült motoros busz előtt szembeforgalom, semmi sem számít. És amit még itt meg lehet figyelni amúgy Kínában, hogy hatalmas nagy jelentősége van a tömegpszichológiának, ami azt jelenti, hogy mondjuk, hogyha piros a lámpa, és egy valaki megindul, akkor megindul az összes többi is. Ezt már mi is láttuk, hogy ez valóban így van, és sokszor valaki figyelmetlenül lép le az útra emiatt, és talán ezért is van, mert az emberek figyelmetlenebbek a szokásosnál, és ezért is van, hogy rendőrök irányítják, vagy polgárőrök a forgalmat, hogy ne történjen semmi baj. Ugye amikor autóval megyünk, akkor szoktuk nektek mutatni, hogy működnek a benzinkutak. Itt is úgy működik, hogy tankolnak neked, de nem is ez a fantasztikus, meg ezt megszoktuk. Itt vannak az árak, bizonyos oktánszámok, hogy mennyibe kerülnek. Majd ide lentre kiírjuk, hogy melyik mennyi euró vagy forint, az éppen aktuális középárfolyamnak megfelelően. Csókolom! De nézzél meg, megállt ott az út közepén. Alig bírja belökni a riksát. Azt hittük, hogy a szél majd segít ezen a szállóporon. Hát nem, hogy segít, hanem még rosszabb lett, mert most már a szemünk is tele van. Tészta, kocsonya, disznóbél, nem hiszem, hogy ez zsír. Ez micsoda? Ezt most megnézek. Tedd oda fordítót. Hát azt írja, hogy 3 frissen párolt fia. Nem tudom, mi az a fia. Ez az, nem?
Sertéshas. Aha, sertéshas. Sertéshas. Nekem nincs amúgy a finom ragacsos, jó szaftos sertéshússal semmi bajom. Nagyon szívesen megkóstolom, ahogy ők készítik. Olyan nagy szél fújt, meg még jelenleg is fúj, hogy az összes bicikli eldőlt. Ott a másik oldalon is. Hát én nem tudom, hogy mi van, de apokaliptikus a hangulat. Még egy jó 3-4 óra séta, és ott vagyunk. És jelenleg itt vagyunk a Lofung Streeten, ami azért is érdekes, hiszen ilyen kis utcák, hutongok és kis templomok veszik körül ezt a városrészt. A hutong jelentése kis sikátorok, kis utcák rengetege, és mi is most egy kis utcában vagyunk, kirakodóvásár működik itt, és ez nem olyan turistás, viszont nagyon jól néz ki, és nagyon sok helyi jár ide le, és lehet itt különböző plüssökkel fényképezkedni, lehet a kirakodóvásárba körülnézni, édességeket enni. Szóval tök jó itt sétálni, rengeteg street foodos stand található itt meg a környéken, valamint nagyon jó kis éttermek is vannak itt. Rengeteg izgalmas pekingi kaját ki lehet próbálni, meg lehet kóstolni. Mi most még nem itt fogunk enni, hanem megyünk még tovább, de hogyha esetleg ti is úgy vagytok, mint mi, hogy erre jártok, akkor érdemes ide betérni, és hogyha esetleg láttok olyat, ami nektek szimpatikus, akkor próbáljátok, ti nem fogjátok megbánni. Ilyen kis hutongon megyünk keresztül, tele van kis kifőzdével, nézd. Ez mondjuk amúgy extra jól néz ki, egy ilyen kaja, hogyha tényleg így néz ki. Megérkeztünk a Jingshan Parkba. 2 yuan volt a jegy, az 25 eurócent, a gyerekeknek pedig 1 yuanba kerül. Meg akartuk venni az applikáción, de kellett hozzá útlevél, de szerencsénk volt, mondták, hogy nem feltétlenül kell hozzá az útlevél, hanem ide bejövünk, és akkor meg tudjuk venni. Úgyhogy nagyon egyszerű, úgyhogy most bemegyünk akkor. Na, és akkor most megpróbálunk felmenni a dombokra, és megnézzük a kilátást. Itt is van ilyen kirakodóvásár, jobbra-balra, pici figurák, ne felejtsük el, hogy a tüzes lónak az évében vagyunk. A tüzes ló az nagyon vad jószág, úgyhogy annak idején, amikor korábban a tüzes ló évében voltak az emberek, akkor az anyukák nem akartak gyereket vállalni, mert olyan természetű ez a jegy. Egy picit ilyen makacs, akaratos, de hát most már gondolom felejtődött ez a babona. És hogyha azt gondoltátok volna, hogy ez a hegy csak úgy itt lett, hát akkor tévedtek. Ez több száz évvel ezelőtt a tiltott város alapjaiból kibányászott, kiásott föld lett ide felhalmozva, hiszen a Feng Shui szerint az uralkodó mögött hegynek kell, hogy álljon. Ez egy ilyen kötelező spot, hogyha Pekingbe jártok, hogy ide felgyertek, és ránézzetek, és meglássátok azt, hogy a tiltott város az valójában mekkora. Hiszen itt fogod majd csak igazán látni, hogy hatalmas. Ha tiszta az idő, akkor nagyon messzire el lehet látni. 1644 egy nagyon különleges évszám a császárság történetében, hiszen a Ming dinasztia ekkor omlott össze, amikor a várost elfoglalták a betolakodók, és a császár ide menekült fel a dombra, és itt vetett emiatt véget az életének. Szóval ez a hatalom, és egyben a bukásnak a történelme is.
ez a hegy. Több száz évnyi kínai történelem. Nem csak Japánban, hanem itt is imádnak népviseletbe felöltözködni az emberek, és úgy fotózkodni a leghíresebb helyeken. Ez úgy látszik, hogy ilyen ázsiai szokás. Nem gondolnám, hogy ez annyira rossz szokás amúgy, de Magyarországon mondjuk fura lenne, hogyha mondjuk a Visegrádi várba vagy a Budai várba megjelennének így az emberek népviseletbe. Fura lenne, de jól néz neki. Van még feljebb, szóval itt voltunk most ennél a... Hát szerintem ez is egy ilyen kilátó, egy ilyen pagoda. Viszont lehet még feljebb menni, és hát miért nem mennénk feljebb? Gyönyörű szépek amúgy ezek a fák itt. Ilyen alagutat képeznek itt az ágakkal. És ez az épület is annyira szép és részletgazdag. Szerintem innen fentről még impozánsabb látványt fog nyújtani a tiltott város. És picit sajnálom, hogy nem tiszta az idő, hiszen hogyha tiszta lenne, akkor lehetne igazán látni azt, hogy milyen hatalmas nagy ez a komplexum. Itt lehet csak igazán látni, hogy mennyire szimmetrikus volt ez az egész. Csodálatos. Fentről lehetett látni egy olyan kis sétányt, amit kivilágított lámpások díszítenek, és én nagyon szeretnék ott most sétálni, szóval megyünk most lefele, és szeretném, hogyha ott tudnánk sétálni, nem tudom, hogy oda hogy lehet bemenni, vagy hogy sem. Most a másik oldalon megyünk lefele, és innen is láthatjátok, hogy itt is van egy ugyanolyan épület, mint az előbb, ahol feljöttünk, és tökéletesen szimmetrikus ez az egész komplexum, szóval ez gyönyörű. Végül is teljesült a kívánságom, mert ez az utca is úgy van kidíszítve, amit onnan föntről láttunk, és ez itt bent, amit felülről néztünk, ez a tiltott város itt jobbra. Most itt mellette, a sugárút mellette elsétálunk, aztán pedig sétálunk tovább a tiltott város mellett, ugye ez falakkal van körülvéve, de majd holnap, azaz a következő videóban sokkal bővebben fogunk nektek erről beszélni, hogy miért és hogyan. Kérdezzük meg a Mercit, hogy neki hogy tetszik itt sétálni. Itt van, előveszem a mikrofonom. Nekem tetszik itt sétálni. Szerintem jó, hogy eljöttünk és gyalog jöttünk be, mert így hát látjuk még jobban a várost, nem tömegközlekedtünk. Mindig így szoktunk beilleszkedni általában, hogy sétával kezdjük, és akkor utána szoktunk tömegközlekedni. Teaüzletet még nem láttam, és erre mi van itt mellettünk? Teaüzlet. Hú, de finom illat van. Ni hao. English. Ni hao. Chinese tea. Hi. We have some Chinese tea bag, and this is traditional tea, and we also have some milk tea, bubble milk tea. Hú, nagyon jól néz ki ez a teaház. Nagy hagyománya van itt a teázásnak. It's a special one. It's the bed. You have to close it. You can keep it at least 12 years. Wow. Yeah. You have to you keep it more long time. It tastes better as it age. Yeah. Until now, it's already 10 years. Yeah. Wow. Wow. That one is the top one. 就是like the top one, very old. We think tea has to be like at least 5 years. Then we can drink it. If a new tea, we don't drink it. Okay. Yeah. Okay. And how long do you? So
you put only hot water, not boiled water, hot water on Yeah, it, right? hot water. Yeah. And how long? First time you have to wash it. Just put water inside and shake it, and then do not use the water. Do not drink that the first time. Okay. And the second time you can drink it. Yeah, we call it wash the tea. Okay. Yeah. Okay. Yeah, And yeah. how long do you take the tea in the water? Like 5 or 4, 3, 4, 5 minutes Okay. is enough. Okay. And when you finish the water, keep putting new water until it tastes nothing. Ah, okay. Yeah. Okay. Very good. Yeah, we have two. Thank you kind so of- much. That one is the kin. The first one is the kin of jasmine, and the second one is a kind of green tea. At home, like we always pay like 200 or 300 for ourselves, for our family. 200 or 300 for how many grams? Like, 50 grams. 50 Yeah, grams. it's the normal price. Okay. But if someone like someone I long time no see, the friend, they I come understand. to our house, we're gonna use that the best tea okay. to drink our like that. You understand me, right? Just to celebrate Yeah. the friendship and If we just drink at home by ourselves, we just drink that normal price is okay. Zebra túloldalán áll egy Kamu G-osztály, ami valami kínai kopi lesz. Majd mindjárt megnézzük, gyertek. Szóval így néz ki. Hasonló, mint a G-osztály. Előről is. Picit Land Roveres, picit G-osztályos. És az elvtársakon pedig ott van az usánka. És akkor ide is értünk, szépen akkor itt most belevetjük magunkat ebbe a forgatagba. És ami rögtön feltűnhet szerintem mindenkinek, hogy milyen baromi széles ez az a sugárút, vagy út. Nagyon jó a hangulata ennek az egész környéknek. Dongcheng városrészbe vagyunk. Hogyha rá szeretnétek keresni a térképen, akkor arra keressetek rá. Ezt úgy hívják, hogy Sishiku északi katedrális. Ez egy kínai stílusú, katolikus katedrális itt Peking közepén. Klasszik európai kinézete van neki. Barokk stílusú, és ez a kereszt nem egészen az, mint amit itt mi Kínában vártunk volna. Én is meglepődtem most, amikor megláttam, de látjátok, ilyet is fel lehet fedezni. Nagyon erős volt itt Pekingben a jezsuitáknak a jelenléte, és ők építették ezt ide. A helyszín amúgy komoly konfliktus forrás volt a bokszerek felkelésének az idején. A bokszerek amúgy egy kínai titkos társaság jellegű csoportok voltak az 1800-as évek végén. Erőteljesen idegenellenesek, utálták a nyugati hatalmakat, és a jezsuiták köztudottan a nyugatról származtak. A bokszerek rengeteg templomot amúgy leromboltak, és a keresztényeket pedig megölték. És itt a sétáló utcában, mint bárhol máshol, akár autószalonokat, autóházakat is lehet találni. Ilyen például ez a Zékr, vagy nem tudom, hogy hogyan kell ezt pontosan mondani, de nézzétek csak. Itt a plakáton lehet látni. Azt hazudják, ezt nem hiszem el, hogy 1250 kilométert el tud menni egy feltöltéssel. Szép álmokat. Ha a felét el tudja menni, már jó egyébként. Az autó, ez a 9X ZKR, vagy Zékr, amúgy konkrétan jól néz ki. Picit hajaz a Rolls-Royce-ra. Egy icipicit. Én úgy látom, hogy ebbe a szélviharba ideértünk. A kutyafáját neki. Ez az az utca, igaz? Itt vannak ezek a finom ételek. Szóval ez a Wangfujing piac, ez az extrém piac, ahol mindenféle nyalánkságot lehet kapni, ez sajnos már megszűnt. Viszont egy része átköltözött a Guijing Streetre, a Guijing piacra, amit majd egy következő alkalommal fogunk majd mindjárt felfedezni. Ma már ez a mai napunkban nem fér bele, viszont itt a Dongcheng városrészben ez a hatalmas, hosszú nagy sugárút ezekkel a díszekkel, ez is tök jó hangulatot ad ezekkel az üzletekkel, illetve pekingi kacsa árusító helyekkel.
Szóval ez is nagyon tetszik, ezért is megérte már ide elsétálni. Most keresünk magunknak valami kaját, aztán pedig megyünk vissza a szállásra, mert nagyon korán keltünk, ki akarjuk magunkat a holnapi napra pihenni. Most a videó második részében street foodot, pekingi, illetve kínai street foodot fogunk kóstolni. A Mennyei Béke tere mögött vagyunk most a Tiananmen Streeten. Ez Pekingnek az egyik legtradicionálisabb, legautentikusabb sétáló utcája, és nem mellesleg középen még egy régi villamosvonal is fut itt. Hát most itt végig fogunk ezen menni, és remélem, hogy finomabbnál finomabb nyalánkságokat fogunk tudni megkóstolni. Ezek a cukorral bevont különböző gyümölcsök, eprek, szőlőszemek, ezek is nagyon tradicionálisak itt Kínában. Árulnak itt ilyen hosszú krumplit, nézd a kisgyereket, hogy eszi. Imádják ezeket a kis pálcikára szúrt húsikákat. Van finom leves. A kérdés, hogy mivel szeretnénk kezdeni. Na. Illik hozzád. Illik. Most már vérbeli hozzá. kommunista vagyok. Így föl is tudod hajtani. De hagyjál, jó ez így. Jól néz ki. Jó melegít. Hát marha jó. Ni hao, I would like to try one. Which one is which one? Best? Okay, this one. One. Most megkóstoljuk ezt a Zhongyou Binget. Ez egy tradicionális pekingi street food. Leveles tésztába van belekeverve. Leveles tésztába van beletekerve egy ilyen újhagymás szósz. És az van serpenyőn kisütve. Sence, szóval úgy néz ki a kaja, hogy egy ilyen hosszú leveles tészta fel van tekerve, és újhagymás töltelék van benne, és úgy van kisütve, először kisütik, mint egy palacsintát, és aztán így feltekerik. Húsos töltelék van benne. Nagyon finom. Megkóstolod, Márcsi? Ez a hagymás húsos töltelékhez. Jó illata van. Nagyon finom, igaz? Nagyon jó. Van húsos és van zöldséges verzióban is. Mi a húsos verziót választottuk, ez eléggé sós, borsos a töltelék benne egyébként, most így főleg utóízben. Jó. Most, hogy így egyre többet eszek belőle, nagyon kitűnik az a különleges ázsiai fűszerezés, és az a picit ilyen zsírosabb máz, ami rajta van, illetve hogy elég erősen van borsozva. Nekem kimondottan ízlik, de ha nem szeretitek annyira a borsot, akkor válasszátok mondjuk a zöldséges verziót. A következő ilyenség az pácikára, azaz csuára húzott tintahal lesz, amit grilleznek egy pálcikára húzva, de előtte jó vastagon bekennek ilyen jó, finom, szaftos páccal, és utána sütik ki. Levettünk egy helyet, ahol rohadt hosszú sor áll, és itt különböző ingyenségeket az utcán rendelve is meg lehet kóstolni. Van itt, kérlek szépen, pekingi kacsás, felgöngyölt kis kenyérke, van itt báránykebab, tehát nyársra húzott báránycsuán, illetve én szerintem az kacsabél, ami itt van még. Majd mindjárt azt megállapítom, azt a tányéroset azt még nem sikerült megállapítani, hogy az micsoda. Pacal tészta.
az pacal tészta a középső. Pekingi pacal. Na, megkóstoljuk a pekingi pacalt? Na, kikértük akkor a pekingi pacalt és a pekingi kacsás repet. Kíváncsiak vagyunk, nagyon most már belevetjük magunkat az igazi kínai konyhába. Most ki kell válasszam, hogy milyen legyen a pacal. Most kiválasztottam, hogy mi legyen rajta, illetve mennyire legyen fűszeres, mennyire legyen csípős. Kíváncsi vagyok nagyon. Szóval, ha azt hittétek, hogy ebbe csak pacal van, meg szósz, akkor tévedtetek, hiszen van benne üvegtészta is. És jókora méretű száraz csili, valamint újhagyma. Kóstoljuk akkor meg. Így néz ki. Az illata mogyorós. Nagyon jó. Kellemesen csípős, egyáltalán nem rossz ízű a pacal, szóval, hogyha nem óckodtok annyira a belsőségektől, akkor ezt kóstoljátok meg, nagyon finom. A szomszéd pár is ugyanúgy találta be, mint mi. A fiú eszi a pacalt, a lány eszi a kacsás repet, most pedig a Merci meg fogja kóstolni a pekingi kacsás jó repet. illata van. Vagy ezt a rollt. Annyira régóta meg akarom kóstolni az igazi pekingi kacsát. Na milyen? Nagyon finom. Van benne hagyma, saláta, kacsa, és egy picit ilyen karamelles íze van. Nekem nagyon ízlik. Nagyon jó. Tényleg, köszönöm. Mindenképpen. Na, lássuk akkor. Van benne, amit én észrevettem még, és én nagyon szeretek, szárzeller is. Nagyon finom. Ez fantasztikus. És van benne az a jó kis fűszeres kínai szósz, isteni finom. Nagyon jó. Nagyon jó, jól áll neki ennek a kajának a saláta mellett a roppanós szárzeller és a saláta a finom sejmes kacsa mellett. Így, hogy most eszem még ezt a végét ennek a rollnak, találtam benne egy ilyen nagyon érdekes zselét, áfonya zselé van beletéve, ami még inkább emel az ízén ennek az egésznek. Szóval így együtt ez a finom, jó kis kacsa, ez a zselé, roppanós zöldségek benne. Perfekt. Sok érdekességet lehet itt kóstolni, és szerintem ez a pacal, ez nem a jéghegynek a csúcsa. Szóval biztos vagyok benne, hogy van ennél még durvább étel is itt. Itt van egy kis utca, egy ilyen halas kapu van fölötte, és most itt fogunk átmenni, és itt fogunk valami finomat megkóstolni. Itt is lehet venni ezen a kis külön kiálló kis utcácskán ugyanúgy kézzel készített különböző édességeket. Itt is, ebben a kis utcában, ebben a részben is ugyanaz megtalálható, mint az előbb, amit ettünk. Rengeteg kaja van amúgy, és nem kell olyan sokat sorba állnod, hogy kapjál, annak ellenére, hogy ennyien vannak. Például itt, hogy a kis utcába, a Halkapun, a Sianyoku utcába bejöttünk, itt nem is kell várni még se a pacalra, sem pedig a rollra, akkor itt ugyanúgy grilleznek egy csomó helyen októpuszt, illetve tintahalat, közben így gyúrják ezt a töltött, akár zöldséggel, akár hússal
megtöltött kis palacsintatésztát. Itt most láthatjátok, hogy hogy készül az, amit először kóstoltunk meg. Megkóstoljuk a zöldségeset, Merci? Okay. Do you have with vegetables? Only beef? Megkóstoljuk? Megyünk még egyet. Oké. One. Itt láthatjátok, hogy miből rakják össze azt, amit az előbb ettünk. Most fogunk még egyet enni. Van benne marhadarált hús, újhagyma, bors, rengeteg bors, és ez a kicsit zsíros anyag. Így néz ki ez az egész. Sokkal ropogósabb, mint az előző helyen volt egyébként. És az íze is jó. Tényleg? Nagyon finom. Nekem ami nagyon szimpatikus az az, hogy kevesebb benne szemre a hús, és sokkal több a hagyma. Sokkal szaftosabbnak is néz ki, így, hogyha megnyomom, és nagyon ropogós. Nagyon finom, kívül fantasztikusan jól át van sülve ettől ropogós, belül szaftos, és ebbe is van bőven bors. Ez egy nagyon egyszerű étel, de nagyon finom, és szerintem ilyet reggelire is nyugodtan lehet enni. A pacal itt nagyon megy, kb. Minden harmadik bódéba lehet pacalt venni. És miután ettél egy jó pacalt, utána valami kis finom édessel le tudod folytani. Ez pedig bél, disznóbél. 拿到这里边看 ，Hello， 来，北京蛋壳， Belsőségleves. 第一个口酒 Most 馆， meghagyjuk nekik. 酒馆一口山地上一草。他说他不会。啥？32克，来吧，来。 Ez micsoda lehet? Ez a gőzölgő sütemény, vagy én nem tudom mi ez. Lehet, hogy nem is gőzölök, csak ráfújják ezt a párát. Itt is szépen sütögetik a különböző nyársakat, illetve a polipos golyót. Hogyha tetszett ez a videó, akkor iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, ezzel hatalmas nagy segítséget adtok nekünk. És hogyha valami kérdésetek vagy kérésetek van, akkor ne felejtsétek el itt a komment szekcióban ezt megtenni. A következő részben találkozunk. Bye bye, ciao, sziasztok, ciao ciao. Idegen csapódj be mellénk, keressük a helyet, ahol senki se járt még. Ha jön a komment, ezt nem úgy kell, bro, mi csak annyit mondunk, relax amigo, megyünk tovább, hopp, már itt se vagyunk, ketten a világot bebarangol.